Sziasztok! Üdvözöllek titeket ismét a csatornán, az én nevem Réka, és a mai videóban egy ilyen fordított cica szemhéj tus sminket fogunk készíteni. Ez a fajta smink egy pár hónappal ezelőtt lett nagyon trendi, akkor egyszer kipróbáltam, és nem igazán sikerült, és így úgy voltam vele, hogy na jó, oké, ezt inkább hagyjuk. Viszont egy pár héttel ezelőtt megint tekiveselkedtem, és megpróbáltam elkészíteni, és nagyon-nagyon jó lett az eredmény. Olyannyira, hogy egyik este pont így mentem el a barátaimmal találkozni, és az egyik szórakozó helyen ketten is oda jöttek hozzám, és megdicsérték a sminkemet, kettő vadidegen ember, úgyhogy úgy gondoltam, hogy ha ennyire jó ez a smink, akkor ez megér egy videót. Úgyhogy ha kíváncsi vagy rá, hogy hogyan is készül a fordított cicás tusvonal, akkor tarts velem! Én ezt a sminket is, mint minden mást, az alapozóval fogom kezdeni. Hiába fogunk sok feketével dolgozni, az mind az alsó szemhéjvonalra kerül, és én valahogy nem tudom úgy szépen felvenni se az alapozómat, se a korrektort, hogyha már itt alul ki van festve a szemem. Úgyhogy először megcsinálom az alapozómat, meg az arcomat, és akkor majd vigyázok inkább a szemfestékkel, mint sem fordítva csináljam, mert az nekem úgy valahogy nem esik kézre, nem áll a kezemre. A bőrömnek az előkészítéséhez ezt az Acure krémet használom. Ez egy ilyen olajos érzetű krém, viszont én nagyon-nagyon szerettem, és mink alá szerintem nagyon szépen mutat rajta az alapozó. És ez az alapozó pedig, amit használok, ez a Juvia's Place-nek az I Am Magic Foundation. Ebből most sikerült beszereznem egy új árnyalatot, egy ilyen Facebookos sminkes csoportban valaki meghirdette a 730-as Isla árnyalatot, és le is csaptam rá rögtön, és nagyon örülök neki, hogy ezt megvettem, mert sokkal jobban illik hozzám, mint az előző árnyalat. Az túl sötét lett, amit én rendeltem a Juvia's honlapjáról, viszont maga az alapozó még mindig nagyon jó, és így legalább tudom használni akkor is, amikor ilyen falfehér vagyok. És ahogy láthatjátok, most szükségem is van egy ilyen magasabb fedésű alapozóra, mert hát a bőröm az most nem igazán szeret engem. Nem mondom, hogy ez a szín egy 100%-os meccs a bőrömhöz, de határozottan jobb, és mire a bronzosítót, meg minden más terméket felteszek az arcomra, addigra nem lesz vele semmi probléma. Következő lépés korrektor. A Catrice Liquid Camouflage korrektoromat használom, csak a szemem alatti területre teszek belőle. A többi része az arcomnak nem mondom, hogy 100%-osan eltakarta az alapozó, itt például ezeket a foltokat, de eltakarta őket annyira, hogy már ne zavarjon. Ennek az egésznek a fixálásához a Maybelline Fit Me púderemet használom. Egy nagyon pici mennyiséget vettem fel csak a szivacsomra, és ezt ütögetem be ide a szemem alá. Ezután általában tovább szoktam haladni a szememre, és majd a végén fejezem be az arcomon, de most annyira hullának érzem magamat, hogy ezt most felcserélem. Először a bronzosító, amit használok hozzá, ez a Vive Modern Bronzer. Ebben 2 árnyalat van, és ezt fogom használni úgy mindenhova, és ez pedig egy picit ilyen erősebb árnyalat, ez meg csak így hátulra ide a hajam tövénél. A pirosítóm, amit használni fogok ma, az a Riva Loves Me-nek a 02-es világos barack árnyalata. Hát erre határozottan szükségem volt az arcomra, most már talán nézek ki úgy, mintha lenne is bennem egy kis élet, úgyhogy ezt most fixálni is fogom, és a MAC Fix Plus-ot fogom hozzá használni. Ahogy láthatjátok, közben már megrajzoltam a szemöldökömet is, illetve a szemhéjamat is előkészítettem. A szemöldökömön nem nagy meglepetés, a Maybelline Brow Ultra Slim ceruzát használtam, a szemhéjamon pedig a MAC-nek a pénzpottyát, és akkor kezdhetünk is a felső szemhéjjal. Az nagyon egyszerű lesz, az összes dráma és minden érdekes dolog az úgyis alul fog zajlani, de azért felül se szeretném üresen hagyni. Nagyon egyszerűen csak ezt a bronzosítót, amit használtam, és ebből ezt a sötétebb árnyalatot fogom így a mélyítőbe és afölé csatírozni. És ugye ez egy ilyen titás tusvonal lesz, tehát azért próbálom ezt is úgy satírozni, hogy így kifelé és fölfelé. De ugye, ahogy láthatjátok, azért ennek a bronzosítónak nincsen túlságosan sok színe, úgyhogy ezt a részt itt nem kell nagyon túl aggódni.
A szemhéjamon pedig egy csillámmal fogom kitölteni, ez igazából bármilyen csillám lehet, de ha gondoljátok, mattan is hagyhatjátok. Én jobban szeretem csillámosan, és azt javaslom, hogy valami visszafogottabb színnel töltsétek ki, tehát ne legyen ilyen nagyon-nagyon élénk, nem tudom, mondjuk kék. Én most ezt a Revolution Reloaded palettát használom, és van benne ez az árnyalat. Először az ujjamra vettem fel, és amennyire csak tudom, ezt így eloszlatom. Ahova pedig nem értem el a körmöm miatt, ott egy ecsetet használok. Ez eddig tényleg nagyon egyszerű pippak meg lehet csinálni, de akkor jöjjön az izgalmas rész. Azzal fogom kezdeni, hogy az alsó vízvonalamra és itt egy picikét alá a szempillatövembe is tenni fogok egy ilyen fekete ceruzát. És egyelőre nem tettem tényleg csak itt a vízvonalamba és alá, se a külső tusvonalat nem húztam még meg, se belül a tusvonalat nem húztam még meg, azzal majd később fogok foglalkozni. Ezt először el fogom satírozni, és kettő ecsetet szoktam ehhez használni, az egyik egy ilyen satírozó ecset, a másik pedig egy laposabb szemhéjtus ecset. Ugye erre fog még majd por is kerülni, szemhéjpúder por, szóval ennek nem kell itt egyáltalán tökéletesnek lennie. Ugye ezt a lapos esetet azért szoktam használni, mert ezzel kezdem el kifelé húzni a szemhéjtusnak a vonalát. És én ezt úgy szoktam csinálni, hogy itt az ecsetre teszek ebből a krémes festékből, és ezzel kezdem el így szépen apránként meghúzni ezt a vonalat. A következő lépés az szerintem opcionális, ez mindenkinek szerintem a szeme formájától függ, illetve hogy hogyan tetszik neki. Én hozzá szoktam kötni fönt ehhez a részhez egy kicsit, mivel nekem itt eléggé lefelé fordul a szemem, és hogyha ezt nem csinálom meg, akkor olyan furán néz ki az egész. Úgyhogy ugyanígy ebből a krémes festékből tettem az ecsetemnek a végére, és ezt így összekötöm. De nem húzom túlságosan meg, nem húzom meg az egész tusvonalat, csak így nagyon max talán félig. De ez majd még így a későbbiekben, amikor a por is kerül rá, meg minden, akkor majd látom még. Amikor már nagyjából elégedett vagyok ezzel a satírozással, ahogy mondtam, tényleg nem kell, hogy tökéletes legyen, mert úgyis még kerül rá púder, akkor áttérünk a púderre, és van nekem egy ilyen hatalmas nagy Beauty Bay-es szemhéjpúder palettám. Ebben vannak ilyen mindenféle gyönyörű színek, a szivárványnak minden színe benne van, viszont most ezt a felső sort fogom használni, és ugye itt van ez a fekete, ezt fogom használni. Ezzel fogom most átsatírozni ezt a vonalat, ugye mivel az egész arcom már készen van, ezért nagyon óvatosan így leütögettem a fölösleget az ecsetről, hogy ne történjen semmi baleset. Amikor ilyen félkész állapotban van ez a smink, akkor mindig megijedek egy kicsit, hogy jaj, úristen, ez mennyire nem lesz jó, de jó lesz. Most még nem látszik rajta, de nagyon jó lesz a végére. Most átváltok egy ilyen kerekebb fejű ecsetre, és még mindig ezt a feketét satírozom el itt alul, hogy ugye ez az éles vonal azért még eléggé megvan, és ezt nem szeretném, hogy látszódjon. Most pedig átváltok egy barnára, és ezt vagy így ennek a kettőnek a keverékét körülbelül fogom még a fekete alá satírozni. Végül pedig ezt a legvilágosabb barnát használom, és lehet, hogy keverek hozzá mondjuk ebből a narancsos színből egy picikét, hogy ugye az egész sminknek a tónus a picikét melegebb legyen. Most
Most, hogy a satírozással meg vagyok, itt az ideje, hogy dolgozzunk itt ezen a belső szemzugon. Ezt a vonalat is itt ugye meg kell hosszabbítani egy picit, és ehhez én jobban szeretek egy ilyen filces tust használni, és úgy fogom meghosszabbítani, hogy itt az alsó vízvonalamnak a vonalát fogom követni, és ezt hosszabbítom meg. Na azért így most már szerintem, hogy bekerült ez a belső sarokba és a tus, így ezért most már kezd egy picikét jobban összeállni a smink, és nem néz ki annyira borzalmasan. Megcsinálom gyorsan a másik szememet, és folytathatjuk a pillákkal. A kamerámat elfelejtettem visszakapcsolni, úgyhogy már egy picikét előre is haladtam, és tettem fel szempillaspirált is, de még műszempillám nincsen. Természetesen ez sosem kötelező, de szerintem ezt teszi fel a pontot az ire, a habatortán, a koktélcseresznye, úgyhogy fogok tenni. És én azokat a pillákat szeretem, amik ilyen fél műszempillák. Lehet ilyeneket kapni, és például van nekem egy ilyen Essence félpillám, ezt még nem használtam korábban, de nem is tudtam így nagyon sokat túl gondolkozni rajta. Egy sima műszempillát félbevágok, vagy levágom a végét, és kész a félszempilla. És nekem ezen a tálcán már vannak is itt ilyenek itt alul, amiket már korábban elvágtam, de akartam mutatni egy olyan pillát is, amit határozottan nem ajánlok hozzá, azok pedig az ilyen típusú pillák, mint ez is, ami középen a leghosszabbak, ez a Rival Loves Me 01-es pillája. Nagyon szeretem egyébként a pillát, de nem ehhez. Ugye ezek kerekebbek, ez pedig ilyen fölfelé ívelő, szóval így nagyon nincsenek összhangban. Ha esetleg ragaszkodnál ahhoz, hogy egy teljes műszempillát tegyél fel, akkor is az olyanokat ajánlom, mint mondjuk ez, ami ilyen cicásabb, tehát hogy belül rövidebb és kívül a hosszabb. És még egy tanács, hogy ha úgy döntöttek, hogy szétvágtok egy pillát, mindig kevesebbel kezdjétek, mert hogyha túl hosszú, tudtok levágni belőle, de hogyha túl sokat vágtok le, akkor visszaragasztani már nem tudjátok. Úgyhogy én is most elvágtam egy pillát, és ide próbálom, hogy ez jó lesz-e, vagy szeretnék-e még belőle levágni, de szerintem ez most jó lesz nekem. Még egy hasznos tipp, hogyha tesztek műszempillát, úgy szoktam felragasztani, hogy a pillának a külső sarkát nem illesztem rá pontosan a szempillámnak az ívére, hanem hagyok egy nagyon picike, egy milliméternyi helyet, és egy picikét föntebb teszem, és ez megint csak azt segíti majd elő, hogy egy picikét megemelje a szememet, egy kicsit ilyen lifting hatása van. Hogyha ránéztek, nem fogjátok tudni megmondani, hogy úgymond nem jó helyen van a műszempillám, de optikailag sokat segít azon, hogy megemelje a szememet. Szerintem nagyon sokat dobott az a műszempilla ezen a sminken, olyan teljes és egész lett tőle. Kettő dolog maradt hátra, az egyik a highlighter, és a Wet n Wild Mega Glow highlighteremet használom hozzá. Végül pedig az ajkak, és ehhez a sminkhez én igazából nem tudok semmi mást elképzelni, csak egy igazi nude rúst. Először körbe rajzolom az ajkamnak a kontúr vonalát, és ezt a Rimmel ceruzát használom hozzá, nem tudom pontosan mi a neve, de az biztos, hogy a cappuccino az árnyalat. Ez a kedvenc ceruzám, hogyha úgy igazán meg szeretném kontúrozni az ajkamat. A rúzs pedig, amit használok, ez az új kedvencem, a Vive-nek a Modern Matte Lipstick Year 19 árnyalatban. Mivel nem rajzoltam annyira 100%-ig pontosan, egy ilyen lapos ecsettel, meg egy picike korrektorral itt főleg alul egy picit megjavítottam a kontúrnak a vonalát, hogy szép, tiszta és egyenletes legyen. De ez volt az utolsó lépés, majdnem, fixáló spré.